Hát akkor örülök, hogy egy kicsit közelebb jöttünk. Előre mondom, bárki beleszólhat a beszélgetésbe. Bemutatom akkor a beszélgető társaimat. Varga Csaba, szociológus, filozófus, aki volt itt már nálunk még tavaly májusban, és aztán képviselte a könyve és abból a színdarab szeptemberben. De most örülök, hogy újra itt vagy köztünk. És Takács Péter, aki szociális vállalkozó, tanácsadó. Én meg Berente Tina vagyok továbbra is. És ami témában mi most beszélgetni fogunk, az a jövő új viselkedés mintái és újfajta emberi kapcsolatai, vállalkozásai. Hát ez egy elég szép nagy téma. Ebbe csak bele tudunk kóstolni, de szeretném, hogyha segítenétek nekem abban, hogy megérezzék, akik itt most beszélgetnek velünk, hogy ti hogyan érzitek, hogy ők is a saját igazságukra rátaláljanak. Először is neked adom át a szót. Egy pár szót azért mondj magadról, hogy hogy kezdtél te ilyesmivel foglalkozni. Hogy kezdtem ilyesmivel foglalkozni? Igazán azt kell mondom, hogy nem kezdtem, mert valahogy mindig ilyen voltam. Tehát amikor fiatal voltam, akkor én magam most már egy utólag ilyen csodabogárnak értem meg, mert mindig mindenről más volt a véleményem, mint úgy általában. Még azért 89 előtti időben éltem, és akkor ez nem volt egy szerencsés dolog, tehát voltam, és én nem voltam egy kemény kedvel. Mert már fiatalon is mindig mindennel szemben fordultam, és valami miatt. Akkor még nem tudtam, hogy miért egy belső motiváció volt lenni, hogy ezt nem így kellene csinálni, vagy nem így kellene élni az embernek. És aztán 89 után tudatosult bennem az, hogy ez egy, bennem egy küldetés él, egy küldetés él arról, hogy valahogy azt a képességet, hogy megérzem, hogy milyen új formák, vagy milyen új társadalmi és szociális formáknak kellene kialakulni ahhoz, hogy az emberek egészségesen és jól tudjanak élni, hogy ezt elmondjam az embereknek. Hát nagyon köszönöm. Akkor most csak te mondj egy pár szót. Én tudom, hogy te is már régóta ezzel foglalkozol, hogy segítsed az embereket egy másfajta irányba, másfajta értékrend szerint élni. Hát mikor kezdted te ezt, és hogyan teszed ezt? Már nagyon sokféle módon tudom. Nem olyan rég volt, néhány éve csak, bolondozom természetesen. Amikor én gimnáziumba jártam, szüleim elválása miatt 14 éves koromtól egyedül éltem egy viszonylag nagy lakásban, és lehetőségem volt a saját belső vágyai szerint rendezni az életemet, és akkor összegyűlt körülbelül egy 15-20 fős csapat, és elkezdtünk egy új világot tenni. Így van. De azóta úgy tudom, hogy eléggé messzire jutottál ebbe, mert szeretném, ha most ezt, ennek a gyakorlati részét is azért megemlítenéd, nehogy elmaradjon, hogy mit is szoktál, mit is indítottatok ti el így országszerte? Ezek a keresztényedések. Hát néhány dologban benne vagyunk, ezt ott tudhatom jelenni egyébként, amire utaz gondolom, hogy a nevezeti meditáció. Messze kell kezdeni. Minden nemzet életében a kollektív tudat a meghatározó. Senki nem tudja, de lassan észre kell vennünk, hogy minden egyes lépésünket láthatatlan módon észrevétlenül ez a kollektív tudat nagyon erősen befolyásolja. Ez azt jelenti, ugye minden embernek van egy saját tudata, egy saját világmindensége, egy saját aranykora belül, és ebben az értelemben ez a belső mindensége állandó dialógus van ezzel a külső mindenséggel. Az élet arról szól tulajdonképpen, kettő valamilyen módon szinkronizálni kell. És amikor ezen a kérdésen gondolkodtunk, tervezünk az a egyszerű feltevés, hogyan lehet mondjuk a 17 milliós magyarság minden egyes tagjához eljuttatni néhány fontos megfelismerést. Úgy kevésbé,
hogy mindenkihez külön-külön elmegyünk, mondjuk, nem tudom, Clevelandtől Új-Zélandig. Viszont van egy gyönyörűséges hordozóanyag, ezt hívom én kollektív tudatnak. Oda felküldünk üzeneteket, azt mindenkinek átadja, kérés nélkül is. Tehát az a módszer, amit ugye régen szakrális kormányzásnak is hívtak, vagy szakrális vezetésnek a régi szép időkben, az nem más, mint hogy a kollektív tudaton keresztül minden ember lelkét megszólítani, és valami összerezgésre ösztönözni őt. Ezért néhány hónappal ezelőtt két kedves barátommal és kollégámmal, Egres Katinkával és Olasz Sándorral egy délután oda jutottunk, hogy jó, akkor most ennek tudatában minden hónapban szervezem egy olyan közös meditációt, amelyen mindenki részt vehet, vagy személyesen Budapestről Szegedig, vagy pedig interneten keresztül, vagy akár csak otthon ül a saját könyvében és szól a kollektív tudatnak, tehát nincs ezt tárgyhoz, meg nincs eszközhöz kötve. Kettő ilyenen vagyok túl. Azt tudom erre mondani, hogy az első március 15-én délután volt éppen a hóvihar idején, és különböző visszajelzések szerint, hogy Magyarországon nem volt ennek nagyon sok ember az áldozata, most van nagyon szerényen, lehet, hogy ennek is köze volt hozzá. A legközelebbi pünköst hétfőn lesz délután szintén 2 órakor. Erről mi történik, nagyon sok honlapon talál bárki információt, az egyik a hálószövök, nyilván ékezetek.nélkül.hu, vagy a magvagy.hu, vagy a tudatos kötője csatorna.org-on, tehát bárki részt vehet. Eddig, ha jól számoltuk, 4-5-6 ezer ember kapcsolódott ebbe vele. Elég, hogy őszre elérjük kb. A 100 ezer főt, és akkor már nagyon intenzív lesz, és nagyon komoly hatást fog kifejteni. Nagyon köszönöm. Miután ugye azt ígértük, hogy újfajta viselkedés mintákról fogunk beszélni, hogy mielőtt a vállalkozásokra áttérnénk, milyen újfajta viselkedés mintákról van itt szó? Mi az a régi, amit talán el kell engedni? Erre a kérdésre válaszol, úgy lehetne, hogy itt ülünk legalább 3 évig. Nem működik a mikrofon. Csak a tiéd. Melyik? Ez kell, azt szempontjából nincs fontosabb kérdés, mint az, hogyan alakulnak az emberi kapcsolataink. Az elmúlt 5000 évet nevezhetjük a sötétség korának is, de igazából a szeretetlenség korának kellene hívni, mert hogy emberi kapcsolataimban a legkevesebb a szeretetben volt. Ez nem azért, mert hogy nem lennénk képesek a szeretetre, hanem azért, mert úgy tűnik, hogy mintha a kor embere nem tudta volna megtanulni a szeretet gyakorlását. Én az elmúlt másfél évben egy új könyvet írok, ennek az a téma, hogy a szeretet és a szerelem. Nagyjából készen vagyok 300 oldalnal, ebből csak elmondanák 10 oldal, nagyon sokáig tartana. De egy tézis engedjetek meg, hogy elmondjak, ami mint az összes emberi kapcsolat, nem csak a szerelemre. Kiinduló pont az, amit érdemes fölvetni, hogy az ember, ez a mindenség belül hogyan is néz ki. A
hagyományos gondolkodás egyébként azt elég jól felismerte, hogy az ember egyszerre külső és belső ember. A külső ember az, amit az ego meg az elmevezet, és a belső ember pedig az, akit a lélek, tudat, vagy az önvaló, vagy az isteni én tud irányítani. Ezért az ember tulajdonképpen a mindennapi életét kétfajta szinten élheti. Az egyik, amikor marad külső ember, és tulajdonképpen külső emberként, egy elme egóközpontú emberként próbál meg emberi kapcsolatokat teremteni. Ez szinte soha nem sikerülhet, vagy legalábbis nagyon felemásan történik, mert ebben a fájdalom, félelemmel teli, szorongásokkal zsúfolt, tanácstalan, olykor reménytelen, olykor síros, bőgős állapotban az embernek nagyon nehéz, tiszta, szeretetre épülő kapcsolatokat építeni. Ezért az ember számára az egész élet arról szól, gyerekkortól 200 éves korig, hogyan lehet a külső emberből egyre inkább belső emberré válni. Ennek elég sok stációja van, elég sok lépése van, de az út mindenki számára járható. És ha valaki bekerül ebbe a magasabb állapotba, akkor valóban minden emberi kapcsolata kivétel nélkül szeretet lehet. Hogy mi a szeretet, erre nagyon nehéz egy mondatban válaszolni, hiszen rengeteg fajtája, módja és lehetősége van. Ugye ma az ember az ego szeretetet gyakorolja, amikor mindenek előtt kapni akar, és megelégszik nagyon olcsó szeretet morzsákkal, mert más általában nem jön neki. Aztán nyilván van olyan szeretet, amely egy vágyközpontú szeretet, ami arról szól, hogy legalább már tudok álmodni arról, milyen lenne, ha én tudnék mindenkinek adni. Aztán vannak olyan szeretett típusok, ahova nem egyszerűen adni próbálok, hanem feltétel nélkül adok. Vagy egy magasabb szinten, teljes mértékben odaadó tudok lenni. Higgyétek el, vagy higgyék el, ennél nagyobb emberi próba nincs, hiszen ahhoz, hogy én úgy tudjak adni, hogy el tudom magamban csendesíteni fájdalmaimat, félelmeimet, csalódásaimat, kimerültségeimet, társtalanságaimat, az egy óriási kihívás. És mindennek a legmagasabb foka az én felfogásom szerint az, amikor az ember a szerelmet éli meg. Erről megint lehetne sok napon keresztül beszélni, és kellene is egyébként, mert csak egy dologra szeretnék utalni. Mária Magdolna mondja a szerelemről, amit ő megélt a Jézussal való kapcsolatában, hogy a szerelmet két dolog jellemzi, az extázis és az egység. De mindez a két szó a magyar nyelvben ugyan benne van, bár ugye nem magyar szó az extázis, de ennek a legalacsonyabb szintjét értjük vagy ismerjük. Az extázis nem egyszerűen a szeretkezés élménye, hanem sokkal magasabb szint, amiről azért nehéz beszélni, mert aki nem élte meg, a szavak nagyon nehezen tudnak bármilyen ilyen érzést vagy tapasztalatot közvetíteni. És még nehezebb az egységet megélni. Erre egy dolgot szeretnék mondani. Ha az emberre visszatérnék arra, hogy egyszerre külső és belső ember, akkor részben ezért és részben nagyon sok mások miatt az ember született iker lény. A lényege az, hogy iker lény. Ezért az ember nem úgy megy be egy párkapcsolatba, hogy fél emberként egy másik féllel egy egész alkot, ahogy ezt a közvélekedést tudja, mert ahhoz, hogy ő valóban szerelmi kapcsolat kerüljön valakihoz, valakivel, azzal önmagában egészé kell válni, azaz az ikerlém két oldalát önmagában már egyesítenie kell. És ha két egész találkozik egy szerelemben, akkor van esély arra, hogy mind a kettőből egy sokkal magasabb egész lesz, ami egyébként teljes mértékben megfelel tapasztalatként is az ember-isten viszonynak. Én úgy gondolom, hogy
nem tudni pontosan, mikor lesz ez a bizonyos új kor, és mindent minek nevezik, én tényleg szívesen nevezem szeretet korának, nem tudjuk, mikor érünk oda bennünk egy kész állapotba. De van egy sokkal jobb hír, hogy bár nem vagyunk még a szeretet korába, maga számára minden egyes ember képes és meg tudja a saját szeretet korát teremteni, méghozzá jelenben. Ugye amúgy is mindig a jelenben élünk, nem a múltban és nem a jövőben, tehát itt a lehetőség, ezért ha lehet üzenni valamit, az egy mondatban úgy foglalható össze, teremts magadnak és a legfontosabb társaidnak most szeretet korát. Nagyon köszönöm. Akkor most meghallottuk, hogy hogyan tudunk mi szeretetté válni, és hogy ebbe az irányba kell haladni. És miután ugye a vállalkozás az mindig több embert köt össze többnyire, így gondolom ez a következő lépcső, ami éppen ezért nem olyan egyszerű. Mert ugye először gondolom az egyének kell eljutni oda, hogy meg tudjon egy ilyen közösségi, másfajta vállalkozást valósítani. Mit gondolsz erről, Péter? Ja, az az egész dolog, amiről most beszélünk, és amit a Csaba is most részletesen leírt, ez gondolom, hogy egy egyéni fejlődési út, amit azokban egyedül nem lehet megcsinálni. Tehát, hogy az ember ezt az új utat, amit most ismét vissza kell, hogy találja a szellemhez és azokhoz azokhoz a minőségekhez, amit egy szellemi ember valójában tartalmas, csak most éppen ezt elfelejtettük, ahhoz közösségre van szüksége. Tehát most egy olyan új világon vagyunk, ahol a közösségeknek a jelentősége különösen megnövekedett még csak azért is, mert a világ egyébként is két irányba fejlődik, és a másik irányba fejlődő világ, tehát az a része a világnak, amelyik materialista maradt, amelyik az anyagot helyezi előtérbe, és az egész életével, életstílusával, sőt még a spiritualitásával is materialista, annak a világnak a találmányai, azok sajnos mind olyanok, hogy rombolják a szellemi úton, vagy a spirituális úton, vagy egyáltalán ezen a közösségi úton jár a embereknek a gondolkodását. Nagyon egyszerű dologra gondolok, például ez, amit most itt tartok a kezemben, ez is minden mikrohullámú sugárzás, a telefon, a mikrohullámú sütőtől kezdve még ezek a telefonok, vagy ezek a mikrofonok is, amik ugye kábel nélkül működnek, ezek olyan sugárzás bocsájtanak ki, ami az emberi agyban pontosan azt a részét támadják az agynak, ami ennek az új spiritualitásnak a központja vagy a magja lehetne. Tehát azzal, hogy mi egy ilyen wifi-vel telesugárzott és különböző mikrohullámos sugárzásoktól telesugárzott térben élünk, fizikailag tesszük lehetetlenni azt az utat, ami egyébként a történelem folyamán és a világban zajló események folyamán most itt az ember számára nyitva lenne. Tehát az első dolog úgy gondolom, hogy fel kell ismerni azt, hogy nekünk azért tenni kell valamit, hogy ezen az új úton járhassunk. És ezt, és ez egy nagyon érdekes dolog, ez ellen egyetlen egy módon lehet tenni úgy, hogy az ember közösségekben dolgozik saját magának, saját maga egyéni fejlődésén, és a közösségekben próbálja magát felemelni. Mert ezt valahogy úgy kell elképzelni, hogy az embert ezek a technikai dolgok, és különösen ezek a sugárzások által okozódott, lesülyeztik egy negatív, egy föld alatti szintre, lehúzzák az anyagban, és az embernek erővel ki kell emelni magát, hiszen most pont ott tartanánk, hogy az embernek a szellemvilág felé kell megközeledni, hogy ezt úgy fogalmazzák sokan, hogy tudatos polgárának kellene válni a szellemi világoknak. És egyedül már, tehát egyéni meditációkban, meg mindenféle szellemi tanulási úton, ezt már nem lehet elérni, csak közösségben. A közösségnek a megsokszorozó ereje tudja az ember kihúzni abból a lesüllyedt színből, vagy abból az alsó színből, amiből egyébként egyedül nem jut neki. És mivel ez a dolog, ez a közösségnek a jelentőségét óriási mértékben megemeli, ezért nyilvánvalóan nem mindegy, hogy milyen közösségben élünk ma. És ez a legkisebb közösségtől, a családtól egészen a társadalmi berendezkedésig úgy gondolom, hogy rendkívül lényeges, mert ezeknek a közösségeknek a gondolkodása, a szellemisége, az embereknek az egymáshoz való viszonya, és ezen belül az összes kérdés az gyakorlatilag befolyásolja azt, hogy ez a közösség végső soron melyik irányba viszi az embert. Segít kiemelkedni, vagy pedig tovább nyomja le a földre.
és te konkrétan a vállalkozásokra kérdeztél rá, ezzel kapcsolatban azt tudnám mondani, hogy azok a változások, amik az elmúlt évszázadban történtek, és aminek a vége gyakorlatilag 2012. decemberében volt, azok azt okozzák, hogy az ember bizonyos szellemi képességeknek kerül a birtokába. Ezek a szellemi képességek akkor is jönnek, ha akarjuk, akkor is, ha nem. És ezért nekünk magunknak tenni kell valamit. Tehát valamit tenni kell azt, hogy ezt a szellemi képességet, mint egy ajándékot és mint egy lehetőséget tudjuk használni, mert nem teszünk érte semmit, akkor olyan, mintha egy alapnélküli házat akarnánk fölépíteni, előbb-utóbb mi is összeroppantunk ez alatt az új teher alatt, ami most közeledik felé. Most ez azt jelenti, hogy a közösségeket is másképp módon kellene szervezni, mint ahogy eddig szervezni. Másfajta módon kellene együttműködni, együtt dolgozni, együtt élni azokban a közösségekben, amiket csinálunk. És ugye ez a vállalkozások esetében ez úgy mutatkozik meg, hogy ezen az új úton járó, vagy új tudatosságra ébredő emberek egyszer elkezdenek a gazdasági kérdésekről másképp gondolkodni, és attól függően, hogy mennyire teremtik meg ezt az alapot, hogy mennyire hajlandók szellemben átvitatni a saját gondolkodásokat, attól függően különböző feladatokat vállalnak fel, ezek különböző dolgokat látnak megvalósíthatónak a világban. És hogyha megnézzük azokat a kezdeményezéseket, amik a világban, a gazdasági területen vannak, akkor hihetetlen nagy szórást látunk. Tehát az etikus bankoktól kezdve, ugye az első etikus bankot azt még 68-ban alapították, ugye három alkotózott Hollandiában, ugye az Okrodos bankot. Azt mondom, hogy közel a mikrofon, mert... Jaj, bocsánat. Ja, bocsánat, túl leengedtem. Tehát, hogy az első ilyen bankot, az három abban az időben már komolyabb képességekkel megáldott antropozókus ember alapította a Fiodos Bankot Hollandiában. Aztán később is, hogyha megnézzük, azok a kezdeményezések, amik ma a világban vannak, most éppen a legutolsó, a feltétel nélkül alapjövedelem is, gyakorlatilag olyan emberekből indul ki, akik már igyekeztek magukban évtizedek óta, vagy hosszú ideje azokat a szellemi alapokat megteremteni, amire ez az új képesség egészségesen tud érkezni. Ezáltal ők látják, hogy milyen dolgokat kellene megvalósítani a közösségekben ahhoz, hogy azok egészségesen tudjanak működni. Egész konkrétan a vállalkozások területén azt kell mondanom, hogy megjelentek olyan új vállalkozások, amit szociális vállalkozásoknak neveznek, ami mindenben pontosan ugyanúgy néz ki, mint egy másik KFT részvénytársaság, vagy bármi más, csak azért különböztetik meg a hagyományos részvénytársaságoktól, mert a szociális vállalkozásoknak a lényeg az az, hogy a nyereséget azt abban tekintik, hogy ez a vállalkozás a környezetében, a közösségét körülvevő környezetben, tehát a városban vagy az adott régióban szeretne gyógyulást, szociális gyógyulást elérni. Tehát nem az a célja, hogy a részvényeseknek minél több osztalékot fizessen az év végén, ugye ami ma általában egy részvénytársaságnak vagy egy gazdasági vállalkozásnak a célja, hanem az, hogy miután mindenki megkapta a fizetését, a nyereség az az legyen, hogy a környezetben egészséget, gyógyulást, gondolkodás, megváltozást, tudatosság, megváltozást tudjanak létrehozni. És a világ tele van ilyenekkel, tehát rendkívül sok olyan a gazdaságban és vállalkozásokban dolgozó ember van, aki egyszerűen másképp gondolkodik a világról, és úgy gondolja, hogy neki az egy óriási nyereség, hogyha a környezetében az emberek jobban élnek és egészségesebben élnek. Csaba, ehhez szeretnél hozzáfűzni? Csak egy mondatot, arról is beszélhetnénk, hogy ennek az új típusú szellemi, lelki, de alapvetően szeretett központú gazdaságnak nagyon sok új törekvés itthon is megjelent. Ezért például már nálunk is kezd a szeretett gazdaság fogalma elterjedni, és ennek nyomán vagy ehhez kapcsolódva a pénzről is lehetne nagyon sok mindent mondani. Ugye az úgynevezett globális pénzek, vagy az önző pénzek, vagy az önzés pénzek helyett jönnek az új típusú pénzek. Ebből itthon egy jelent meg, hogy már lehet valamelyest kipróbálni megismerni. Ezek az úgynevezett helyi pénzek, vagy még jobb azt mondanánk, hogy helyi közösségi pénzek. Ezt nagyon fontosnak érzem elmondani, mert sok-sok spirituális körbe
tagadják a pénznek a szükségességét, és úgy érzem, hogy talán ezt helyre kellene tenni. A várható trendek szerint ebben a században a pénz mint olyan megszűnik. De ez nem megy máról hónapra. És a pénz önmagában nem védek vagy átok. Lehet olyan pénzt kitalálni, ami ugyanúgy, mint a szociális vállalkozás, a közösség javát szolgálja. Ilyen például a közösségi pénz, vagy már látni fogják, vagy fogjátok, jön úgynevezett szeretett pénz is, illetve ha egyre több család áttér az önellátásra minél nagyobb mértékben, és létrejönnek önellátó családok együttműködései, ott pedig visszatérünk egy kicsit magasabb szintű cseregazdaságra, amely alapvetően megint csak már egyik formája lesz a szeretett gazdaságnak. Nagyon köszönöm. Igazából ezért fontos az szerintem, hogy aki már magasabb szintről néz a világára, a saját világára, hogy fontos, hogy elfogadjuk azokat a dolgokat, amik minket körbevesznek, és a türelmet gyakoroljuk, mert nyilván, ahogy te is mondtad, nem megy egyik napról a másikra, és inkább akkor a pénzt a helyén kezelve, valóban a szeretetet és az embert tudjuk a középpontba állítani. De Péter, szerettél volna valamit mondani? Igen, mert ez egy nagyon fontos kérdés, amit most föltettél, és sajnos ezzel a tévesznével, ezzel nagyon sok helyen találkozom én is, ahogy így mászkálok az országban, meg máshol is, hogy a pénz ez egy rossz dolog. Ez most olyan, mint azt mondanám, hogy a kés is egy rossz dolog, mert ugye volt olyan kés, amiben megöltek egy embert. Nem a pénz a rossz, hanem azt, ahogy használjuk. Tehát ez egy óriási tévedés. A pénznek semmi baja nincs. A pénz az pontosan úgy jó, ahogy van, ahogy gondolkodunk róla, és amilyen folyamatokat a pénzzel, ma a világpénzzel csinálunk, az a rossz. És ugyanígy a helyi pénzt is lehet rosszra használni, vagy a közösségi pénzt is, ha a közösségnek egyes tagjai egyszer csak azon keresztül megpróbálnak maguknak hatalmat szerezni, és a közösség vagyja. Tehát ezt én szeretném, hogyha mindenki pontosan megérteni, hogy a pénznek semmi baja nincs. A pénz az a gazdaságnak a vére, és ha valaki azt mondja, hogy a gazdaság pénz nélkül létezik, az olyan, mint azt mondaná, hogy az ember vér nélkül létezhetne. Majd amikor már ételi testben élünk, és nem lesz fizikai testünk, természetesen vér nélkül fogunk létezni, de addig pénzre szükség van. Most, hogy azt olyan pénznek hívják, mint ami most, és vagy átalakul valami virtuális pénz, és valami más nevet adunk neki, az mindegy, de egy munka megosztásra épülő gazdaságban, amikor valamilyen módon nem magunknak termeljük az árut, hanem a másik dolgozik értünk, nekünk, amikor elcseréljük az árut, valamit kell cserébe adni, vagy valamilyen jelképes dolognak kell lenni, amivel ezt a cserét megváltoztatjuk. Most mivel azt ígértük, hogy ez egy beszélgetés, és így az egész előtt. Igen, említetted, hogy létezik Hogy mi? Mondom, hogy bemaradok, hogy... Ja, hogy mi létezik? Hogy létezik etikus bank. Igen. Egy etikátlan banki környezetben. Ez hogy képzelhető el? Hát a... Tehát, ugye a pénz, mind a két bank által használt... Igen, pont ez mondhatja azt, hogy nem a pénz a rossz. Szét kellene választani a kétféle pénznek a... Nem, pont ez mutatja azt, hogy nem a pénz a rossz. Mert az etikus, mert ugye attól lettek az etikus bankok, hogy az emberek azt mondták, hogy ők olyan bankban nem teszik be a pénzüket, már 68-ban akkor, ugye akkor még hippiknek hívták őket, tömegesen vették ki a pénzüket a bankokból, és azt mondták, hogy csak olyan bankba teszik bele, ahol tudják, hogy mire használják a pénzüket, azaz jó dolgokra. Mezőgazdaság, naturételek, bioételek termelése, szélkerekek, mit tudom én, minden zöld dologra. És ezért alakult az első bank, aminek aztán a példájaként számtalan bank van a világban, amelyik azt mondta, hogy mi ugyanazt a pénzt, amiből a másikok fegyvert meg kábítószert finanszíroznak, mi csak olyan dolgokra fogjuk felhasználni a világban, ami az ember javát szolgálja. És mindenki, aki beteszi a pénzét, az pontosan tudja, hogy az ő pénze egy biodinamikus farmon, mit tudom én, makó mellett hagymát termel. A másik ember tudja, hogy az ő pénze az egy szélkerékhez zöld energiát termel, és biztosan nyugodtan aludhat, hogy egyetlen egy afrikai gyereknek a lába se fog lerobbanni az ő pénzén készített taposorkán. Ez az etikus bank. És ugyanazt a pénzt használja jó célokra, és érdekes módon, amikor most ugye csődbe ment a világ,
melyik bankoknak nem lett semmi bajuk? Az etikus bankoknak, mert azok nem csináltak derivátumokat, nem hazudtak, nem adtak olyan hiteleket, és nem fújták föl ezt a szerencsétlen pénzpiacot ilyen hazugsággal, amire a többi bank tette. Azok teljesen stabilok, tömegesen mennek hozzájuk az emberek, sőt, most az lett a bajuk, hogy az emberek ráébredtek arra, hogy jé, hát van olyan bank is, amelyik nem hazudik, amelyik nem csap, és ezért nem megy tönkre. Ezért most olyan mértékben hordják oda a pénzüket, hogy most az a bajuk, hogy túl nagyon nőnek. Tehát például az ILS bank Németországban, amelyik az egyik legnagyobb etikus bank, az egy év alatt 100%-ot nőtt. Azt nem tudjátok képzelni, hogy vállalkozás esetében ez micsoda óriási teher, kétszer annyi munkatárs, kétszer annyi befektetés minden. És ugye a hollandok például arról választottak, hogy nincs annyi etikus befektetés, amennyi pénzt odahoznak az emberek. Tehát ez. Én szerintem ez abszolút az alappéldája annak, hogy a rossz pénzzel, a rossznak nevezett pénzzel is lehet jó dolgokat csinálni, mert ettől függ, hogy mit gondolunk. Megjegyzést tesz. Igen. Annyi, hogy tulajdonképpen Magyarországon van egy ilyen etikus bank, a Magyar. Úgy hívják, hogy Magyar Nemzeti Bank. Hát, Magyar Bank. De Magyar Nemzeti Bank. Most ez nyilván, ez egy adortodok szövetés. A Magyar Nemzeti Banknak a betétállománya azóta, hogy az emberek rájöttek, hogy a Magyar Nemzeti Bank soha nem mehet csődbe, mert az azt jelenti, hogy mi tulajdonképpen meghaltunk. Tehát ilyen értelemben a betétállománya a Magyar Nemzeti Banknak, tehát a kötvényállomány, az az ötszörösére nőtt. Nem csak, hogy 100%-ban meghaladta a német banknak a korábbi betétállományát, hanem ötszörösére vált. Csak ennek az a baj, hogy a Magyar Nemzeti Bank az nem kereskedelmi bankként működik, és nem fektetett. Tehát a Magyar Nemzeti Banknak nincsenek biodinamikus farmjai, nincsenek finanszírozott lakáshitelei, nincsenek szélkerekei, az csak gyűjti a betéteket, aztán a mi adóból kifizeti. Mert ugye a banknak ugye azt lehet nevezni, aki az emberek által megtakarított pénzt utána más gazdasági vállalkozásokba kihelyez. Az csak egy tévedés, az nem bank. Az csak az egy hely, ahol a pénzt elméletileg ki kellene bocsájtani, de nem bocsájtjuk ki. Tehát az már csak úgy van. Igazán nem is Magyar Nemzeti Bank, mert semmi köze a Magyar Nemzethez minden, de ugye most ez most már egy másik lányba minden. Én szerintem nem, mert arról van szó, hogy éppen most fog a Magyar Nemzeti Bank nulla kamattal kereskedelmi bankoknak átadni pénzt. De nem ő helyezi ki a gazdaságban, nem ő helyezi ki. Hát, csak pénzt ad. Hát most van először, hogy a Magyar Nemzeti Bank azt a feladatát, ami van, hogy pénzt adjon a gazdaságnak, azt végre megcsinálja. De ettől ő még pénzt kibocsájtó helyként számít, és nem helyezi ki a gazdaságban, hanem a bankoknak adja. És az a második kör adja tovább a gazdaságnak a pénzt. Hát igen, de azt kötelezik, hogy ha nem adja tovább, akkor visszakozik. Ez igaz. Akkor most tovább megyünk egy másik témára. Ha már a gazdaság ennyire szóba került, szeretném egy kicsit beszélnénk még a társadalomról is, ami több, mint a közösségek kérdése. Nem tudom, látta valaki a múlt szombaton megtartott konferenciánkat, a 2100 című konferenciát. Köszönöm, hogy látták néhányan. Itt ott 30 előadás hangzott ezekről a kérdésekről, és minden előadás önálló filmként most már megnézhető, tehát utólag is bárki megtekintheti. Ennek a konferenciának volt egy nagyon fontos üzenete, ami azt a kérdést vetette fel, hogy el akarunk jutni mondjuk egy szeretett vagy aranykorba 2100 környékén, akkor az átmeneti időszaknak mi lehet a legfontosabb forgatókönyve. És abban a gondolatban tudtunk megegyezni, hogy az átalakulás úgy nem fog, mert egyszerre mindenhol minden megváltozik. Ez szinte elképzelhetetlen. A rengeteg ellenérdekeltség miatt sem. Ezért az a felfogás erősödött meg, hogy Magyarországon támogassuk azt, hogy minél több olyan sziget jöjjön létre. 10 család, 50 család, fél falu, egy lakótelep, egy harmada, stb. Összefognak az emberek,
most nem egyszer azért, hogy közösségben legyenek, hanem ebben a mikrotársadalomban, vagy ebben a lokális társadalomban ők maguk mindent átalakítsanak. Az emberi kapcsolatokat, az emberverseny munkáját, az emberisten vagy ember szellemviszonyt, az önellátást, az agrártermelést, itt az új program, az egy hektár öröklét nevű program erre, ugyanígy a családi életet próbálják meg újra szeretet központulát tenni a mai, ugye a család ma a közösen megtermelt jövedelemnek a közös elfogyasztásáról szól, ennek semmi köze a családhoz, ugyanígy próbáljanak meg minden olyan együttműködést végigvinni, hogy mondjuk az épületek, a házak vagy a közintézmények egyrészt közösségi tulajdonban legyenek, közösségi vezetéssel és megfelelő módon megújuló energiákkal működjenek, tehát ilyen szigetekben teremtődjék meg az aranykor, és akkor arra törekednénk, hogy nem tudom, 100 éven belül a szigetek egyre inkább összeérnek, és akkor az egész ország, az egész Kárpát-medence átalakulhatna. És ennek a programnak azt a nevet adtuk, hogy Aranyalma program, mert minden ilyen lokális újvilág teremtés szimbolikusan legyen Aranyalma. Szerintem ezzel zárjuk a beszélgetést, ez jó végszó volt, és köszönöm nektek, hogy ilyen messzire utaztatok, és elmondtátok a gondolataitokat. Köszönöm.